Sziasztok, Géci Tóth Rita vagyok a Buda Barefoot-tól. Ma a tálbetéteinket szeretném megmutatni. Kétféle van, kimondottan mind a kettő barefoot cipőhöz lett kialakítva. Az egyik, tavasztól őszig ajánljuk, Latex Frotté, már 26-os számtól elérhető egész 47-ig. A latex az miatt nagyon jó anyag, mert létegelteresztő, nedvességgel szívó, illetve a madracokban is ezt használják, mert nagyon kényelmes, puha, és szépen csillapítja az ütéseket, ezért kimondottan kezdő barefootosoknak is ajánljuk, és gyerekeknek is. A másik, az Alu Frotté, mivel alumínium réteg az alja, ezért szépen izolál, a frotté anyag pedig melegít, ő neki a közepe poliuretán hab, így ez is csillapítja az ütéseket. Mind a kettő ollóval vágható a cipő tálbetétje szerint, így szépen beleilleszthető bármelyik cipőbe. Sziasztok!